A gyanúsított másfél hónapja szabadult, nem rendelkezik lakóhellyel, valamint a tanúk befolyásolására is komoly lehetőséget látott a bíróság, ezért is rendelték el letartóztatását. A bíróság szeretné még kiemelni az üggyel kapcsolatban azt is, hogy a sajtóban korábban már nyilvánosságra került az, hogy az elhunyt sértett ezt megelőzően több mint másfél hónappal korábban kérte az ideiglenes megelőző távoltartás elrendelését a volt élettársától, jelen ügy gyanúsítottjától. Ezen döntésben a Tamási Járásbíróság a megelőző távoltartás iránti indítványt elutasította. A gyanúsított ekkor még börtönben volt, a bizonyítékok szerint pedig abban a 4 évben mindenféle kapcsolat megszakadt a sértettel és közös gyermekükkel. A sértett tudomást szerzett arról, hogy a gyanúsított büntetésvégrehajtási intézetből szabadul, és félelmében indítványozta azt, hogy a bíróság rendelje el a megelőző távoltartást. A bíróság lefolytatta ezt az eljárást, ahol meghallgatta az elhunyt sértettet, illetve jogi képviselője is akként nyilatkoztak, hogy a szabadságvesztés alatt teljesen megszakadt a kapcsolatuk a gyanúsítottal. Félelmük ugyan van, de a gyanúsított nem tanúsított semmi olyan magatartást, ami okot adna arra, hogy itt felmerülne akár a bosszúállás, vagy akár bármilyen agresszív bűncselekménynek a veszélye. A reintegrációs tiszt véleménye alapján a férfi semmilyen agresszív viselkedést nem tanúsított, bosszúra való hajlandó nem mutatott. A döntést a nő elfogadta, nem fellebbezett. A bíróság a megelőző távoltartás elrendelését elutasító végzésben nem találta megalapozottnak a törvényben meghatározott feltételeket, miszerint a bántalmazó által a bántalmazott sérelmére megvalósított méltóságot, életet, szexuális önrendelkezéshez való jogot, továbbá testi és lelki egészséget súlyosan és közvetlenül veszélyeztető tevékenységet vagy mulasztást kell elkövetnie a hozzátartozók közötti erőszak elkövetőjének. Ilyen magatartás tanúsítása nem volt megállapítható. A letartóztatás ellen sem a gyanúsított, sem a védő, sem az ügyészség nem nyújtott be jogorvoslatot.